Az egészséges étkezés sok zöldség fogyasztása hogyan hat pontosan az egészségünkre? A sok zöldségfogyasztás nagyon fontos az étkezésünknél, mert rostanyagot tartalmaz, vitaminokat, nyomelemeket, az emésztéshez szükséges enzimek képződését is segítik, ezért nagyon fontos az étkezésünkben. A baktériumok pedig tudjuk, hogy savas közegben elszaporodhatnak, akkor ugye jöhet egy betegség. Az életünkben a jó baktériumokkal az együtt élünk, ők a mi védőink, a bélrendszerbe működnek főleg. Most ha elszaporodnak ezek a savas közegbe a rossz baktériumok, akkor pedig jön a betegség. Ezért kell erre az étkezésre gondot fordítani, hogy elég vitamint és zöldséget kapjunk, ami rendbe tartja az emésztőrendszerünket. Vannak olyan zöldségek, amelyek negatív hatással vannak az egészségünkre? Hát a zöldségek általában, ha annyit fogyasztunk belőle és úgy, ahogy az nekünk megfelel, akkor nem ártanak, de vannak bizonyos zöldségek, például a zöldbabot nyersen nem lehet megenni. Nagyon egészséges a nyerskoszt, de van olyan zöldség, amit nyersen nem lehet megenni. De egyébként, ha úgy készítjük el, és mondjuk nem vegyszeresen termesztett, hanem vegyszermentes, akkor igazán nem. Megfelelő mennyiség. És mi az ajánlott zöldség és gyümölcsfogyasztás? Hát a zöldség és gyümölcsfogyasztásnak is az ajánlott mennyisége naponta 2 vagy 3-szor egy saját tenyerünkbe, összetett tenyerünkbe, ami elfér. Ez lehet a zöldség is ugyanígy, és lehet a gyümölcs is. De mind a kétfélére érvényes az, hogy 2 fajtánál több fajta gyümölcsöt vagy zöldséget egy nap ne együnk. De például, ha piros szőlőt és fehér szőlőt teszünk, ez már 2 gyümölcs. Akkor együnk ezt is, azt is, de ne akarjunk még hozzá körtét tenni például. Mi történik a testünkben, ha túl kevés gyümölcsöt és zöldséget fogyasztunk? Hát pontosan az, hogy nincs elég rost a szervezetbe, elsavasodik a szervezet, mert nem tud úgy emészteni, nagyon sokáig ott marad a bélrendszerbe a fölösleges, amit a szervezet már kiválasztott, de sokáig ott marad, és hát ez nem tesz jót az egészségünknek. És mi történik, ha túl sokat tudunk túl sok zöldséget és gyümölcsöt enni? Én szerintem nem tudunk túl sokat. Vannak negatív hatásai a túl sok lestján fogyasztásának? Hát ennek szerintem nincs, megmondom miért. A lestján az egy fűszernövény. A fűszereket ugye úgy használjuk, hogy késhegynyi, kiskanálnyi egy-egy étkezéshez. Tehát nem tudjuk túl fogyasztani. A lestjánt egyébként használják a gyökerét vesekő és epekőoldásra. És vannak olyan zöldségek, melyek a koleszterin szint csökkentésében segíthetnek? Hát az összes zöld növény, ezek a koleszterint jól be tudják állítani. Vannak olyan zöldségek, melyek a vérnyomásunkat befolyásolhatják, és ha igen, melyek ezek? És milyen módon teszik ezt? Hát a petrezselyem az, ami mint zöldség, az a vérnyomás csökkentésbe besegíthet, méghozzá azért, mert vízhajtó hatása van. És miért van szüksége a szervezetünknek C-vitaminra és forsavra? Általában a vitaminokat a szervezetünkben pontosan a bélbaktériumok előállítják, legtöbb vitamint. A C-vitamint nem tudja előállítani, viszont szükségünk van az erek, a jó közérzet, a frissesség miatt szükségünk van rá, ezért ezeket gyümölcsökkel, zöldségekkel tudjuk főleg bevinni. Most a folsav az a vas felszívódásához kell, de vannak bizonyos helyzetek, amikor sokkal több folsavra van szükségünk, ilyen a
kamaszkor és a terhesség. És vannak olyan zöldségek, amelyek csökkenthetik a rák kialakulását? Ezek a zöld zöldségek, zöldfélék, meg a cékla, a brokkoli. És igaz az a hiedelem, hogy a zöldségek, mint a répa fajták javíthatják a látást? Igen, mert karotin tartalmaznak, ami az A-vitaminnak az elővitaminja. A gyógyszeriparban használnak zöldségeket és gyümölcsöket? Hát gyümölcsöket is használnak. Van például a C-vitaminokban is olyan, ami hosszabb felszívódást akarnak elérni, akkor csipkebogyót is tesznek bele. Például az egy elég régi, hogy a kaprot is felhasználják a gyógyszeripar, az például izomlazító. És főzésnél van különbség a mesterséges cukorhasználat és a természetes cukorhasználata között? Van különbség, mert főleg a sütésnél, de főzésnél is a mesterséges ilyen vegyi ipar által előállított cukrok azok édesebbek. Sokkal kevesebb kell belőle. Milyen mellékhatásai vannak az egészségünkre azok a kémiai anyagok, amelyekkel a zöldségeket tartósítják? Ezekre nagyon-nagyon sok mellékhatás. Most már szerintem az allergiák és ilyen különböző ételallergiák vagy ételérzékenységek, ezek mind azért alakultak ki, mert nagyon-nagyon sok vegyszert használnak a zöldségtermesztéshez és a gyümölcstermesztéshez is. Most már sokkal többen keresik a biozöldségeket, a biogyümölcsöket, mint 10-20 évvel ezelőtt, mert sokkal kevesebb az a terület, ahol tényleg vegyszermentesen termesztenek.